Ön szerint mi történne, ha eltörölnék a szankciókat? Hát akkor nagyon jó lenne nekünk. Az elmúlt hetekben a kormánypártok teljes erőbedobással nekimentek az Oroszországgal szembeni szankcióknak, és most nemzeti konzultációt is akarnak erről indítani. A Fidesz szerint ugyanis a szankciók nem működnek. Ön szerint el kell törölni a szankciókat? A szankciókat természetesen eddig is ezt mondtuk. De miért kell eltörölni valamit, amit az ön pártjának az elnöke és a Magyarország miniszterelnöke megszavazott? A világ nem olyan egyszerű, ahogy az ön újságírói kérdéseibe felteszi. Nem hiszem, hogy Orbán Viktor támogatta volna ezeket a szankciókat. Hát megszavazta őket. Hosszasan érvelt szerintem a szankciók vezetés előtt is, hogy az energiaárakat, alapból az energiát nem szabad bevenni a szankciók közé. Akkor, hogyha Orbán Viktor valamit megszavaz tavasszal, azt utána pedig teljes erőből ellenezni kezdi hónapokkal később. Csak kérdezem, hogy az élete során még mindig minden döntését úgy hozta meg, hogy azt a mostani életéig bezáróan, tökéletesen, szakmailag, morálisan, tartalmilag, magán és közemberként helyesnek tartotta. Tehát akkor helytelen döntés volt Orbán Viktortól megszavazni ezeket a szankciókat? Nem, akkor ez egy szükségszerű lépés volt. Van, amikor egy nagyobb közösséggel tartunk együtt, és van, amikor a közösség által elkövetett hibákat orvosolni kívánjuk. A szankciók teszik tönkre a gazdaságot, ha eltörlik, akkor megindul a gazdaság. Ilyen egyszerű. És az oroszokkal mi lenne, hogyha eltörölnék a szankciókat? Az a mi dolgunk. A háború sajnos folytatódik, ugyanúgy, ahogy eddig. Az európai emberek pedig 3-szoros, 4-szeres, 5-szörös energiárakat fizetnek. Ebből látszik. Igen, mondjuk Oroszországban ekközben recesszió van. Ezt látom, de a háborúnak viszont nincs vége. Igen, de például nem olyan régen egy jó nagy területet visszafoglaltak az ukránok az elfoglalt területekből. Nem lett vége, a szankciós politika azt az igényt, vagy azt a reményt, hogy ezzel Oroszország megáll, leáll a háborúval, ezt nem hozta meg. Mi azt akarjuk, hogy vége legyen a háborúnak. És béke legyen. Ez a lényeg. És milyen út vezet ehhez ön szerint? Mi lenne a megfelelő lépés, hogy ezt elérjük? Most hallotta? Egy amerikai-orosz tárgyalás. Ennyi. Köszönöm szépen. Mit lehet tudni, miről tárgyalt Szijjártó Péter Szergej Lavrov orosz külügyminiszterrel New Yorkban? Nézd, a külügyminiszter úr, mint általában, nem általában, hanem konkrétan minden tárgyalásra erről is beszámolt. Azt mondta a külügyminiszter úr, hogy az ENSZ közgyűlésének hetét, amely ugye a múlt hét volt, arra lehetett, és most már utólag azt kell mondani, hogy kellett volna felhasználni, hogy a békét elősegítsük. Amit lehetett, és amit a diplomáciai szabályai megengednek, azt külügyminiszter úr ezzel kapcsolatban elmondta, nyilvánosságra hozta, és például felszólította az Oroszországot, vagy az orosz külügyminiszteren keresztül az orosz kormányt, hogy vonják vissza a csapataikat Ukrajnából? Az orosz kormány és az orosz külügyminiszter előtt a magyar kormány és a magyar külügyminiszter álláspontja teljesen világos. Mi elmondtuk, hogy támogatjuk Ukrajna szuverenitását és területi integritását, ezt mindig elmondtuk. Azzal kapcsolatban mondott bármit Szijjártó Péter Szergej Lavrovnak, hogy Oroszország hónapok óta csökkenti a gázszállításait Európába, és vélhetően ezért is vannak rekordmagas gázárak most az európai gáztőzsdén. Hát nézd, ez a kérdés szerintem ennél összetettebb, és talán meghaladja az én lehetőségeimet, hogy az oroszok milyen gázpolitikát folytatnak, az talán nem független az uniós szankciós politikától, de valószínűleg ezt nem most itt ketten fogjuk megvitatni. A magyar külügyminiszternek az a feladata elsősorban, hogy a magyar érdeket képviselje, és ezt is tette Szijjártó Péter. Oké, csak hogy a magyar külügyminiszter, illetve a magyar kormány több tagja is rendszeresen elmondják, hogy tiltakozunk a szankciók ellen, mert hogy ez például megemeli az energiaárakat. Tehát, hogy az oroszok... Nem csak azért, mert megemeli, azért tiltakozunk, mert nincs értelme. Csak az oroszoknak a gázzal való zsarolása ugyanúgy megemeli az energiaárakat. Tehát, hogy ezzel ellen nem kéne ugyanúgy tiltakozni a magyar kormánynak. Például egy ilyen alkalommal, amikor a külügyminiszter találkozik az orosz kollégájával. Igen, de a magas ár, ami valóban magas, ennek ebben igaza van, és súlyos károkat okoz az európai gazdaságnak és a magyar gazdaságnak is, az infláció, és ezzel együtt a nyersanyag, akár a gázára felére tudna csökkenni, hogyha az egyébként értelmetlen és rossz irányba a folyamatokat mozdító szankciókat, energetikai szankciókat egyrészt eltörölni az Európai Unió, 2 nem lebegtetné következő szankciós csomagok bevezetését. A szakértői vélemények szerint, hogyha ezeket a szankciókat mondjuk megszüntetnék
holnapi nap folyamán, akkor másnapra mind az infláció, mind pedig az energiaárak visszamennének a felére. Ezen kellene elgondolkodni szerintem. Vannak ilyen szakértői vélemények? Vannak ilyen szakértői vélemények. Konkrétan másnapra megfeleződne a gázár? Ezt mondják, így van. De azért a háború azután se érne véget, és mondjuk a fegyverszállítások azután se érnének véget, tehát Oroszországnak továbbra is érdekében állna a gázcsap tekergetésével zsarolni Európát. Nézzél, ezzel kapcsolatban 2 dolgot tudok elmondani. Amíg a szankciók közé nem került be az energia, addig az energiárak olyan azt megelőző korábbi idézőbetett normális szinten voltak, ez az egyik. De a gáz nincs szankcionálva, és az olaj is csak januártól lép életbe. Ez az egyik tényállításom. A másik pedig az, hogy a szankcióknak célja volt az valamilyen szinten, hogy ugye Oroszországot nehezebb helyzetbe hozza ebben a mezőben, ezen a területen, és Oroszország, köszönjük szépen, jól van ehhez képest. Ezt ön honnan tudja? Hiszen ezek is adatok, szerintem ezeknek utána kell nézni. Oroszországban recesszió van. Oroszországban recesszió van, Európában még nincs recesszió, és akkor most én is hadd idézek szakértőket, és szakértők azt mondják, hogy Oroszország gazdasága több éves, évtizedes távlatban jelentős károkat fog szenvedni a szankciók miatt. Én pedig hadd fejezzem be az előbb elkezdett mondatomat, amely arról szól, hogy Oroszország köszöni szépen jól van ezen a területen, hiszen ez év februártól egészen április végéig megkereste azt energiából, mint a tavalyi esztendőben év végéig. Tehát akkor ön azt mondja, hogy Oroszország tulajdonképpen jól járt a szankciókkal? Természetesen, ez így van, és ez is ténykérdés, azt gondolom. De akkor miért van az, hogy például az ENSZ közgyűlésén Szergej Lavrov kritizálta a szankciókat? Az orosz külügyminiszter, ugye, aki ön szerint jól járt a szankciókkal. Nézze, ezt az orosz külügyminisztertől kell megkérdezni, de amit az előbb megalapítottunk, az egyértelműen úgy van. Rengeteg szankció van, talán 11 000 vagy annál is több szankció van érvényben Oroszországgal szemben. Amit mi mondunk általánosságban az, hogy a szankciós politika a tapasztalatok alapján nem szokta a kívánt eredményt meghozni, és amit konkrétan mondunk az, hogy az energetikai szankciók vonatkozásában, a már meghozott és a tervezett energetikai szankciók vonatkozásában Oroszország jól jár, Európa pedig tönkre megy.